Ellen, hallasz engem? Én vagyok Renata, a feleséged. Mondd, hogy nagyon szereted. Szeretlek, Harry. Hangosabban, hangosabban. Nagyon szeretlek, Harry. Kérlek, telefonálj ide. Beszélni szeretnék veled, drágám. Ki kell jönnöd abból a szobából? Megígérték, hogy nem esik bántódásod. Legalább a túszokat engedje szabadon. Kérlek, legalább a túszokat engedj szabadon. Harry Lambert úr. Tudjuk, hogy ön az Egyesült Államok nagykövetségének tisztviselője. Itt a felesége. Miért nem beszél vele telefonon? Harry! Hagyd abba az öldöklést! Könyörgök! Gondolj a fiadra! Soha sem fogom megérteni a nőket. Mondd neki, hogy ne stropálja magát. Ne, mister, ne! Tessék. Elég volt! Szóljon neki, hogy hagyja abba! Mind a ketten jól vannak? Igen. Nem történt semmi. Mondja, még mindig nem intézték el azt a terroristát? Nem terrorista, kedves asszonyom, csak egy bűnöző. De hát itt pokoli lárma van. Még egy kis türelmet kérünk, hamarosan minden rendben lesz. Hey, mister! Hiszen akkor maga fontos személyiség, maga valaki. Mit képzeltél, hogy én valami tetű senki vagyok? Maga diplomata. Miért csinálja ezt? De mivel magyarázod? Gondolod, hogy valami nem működik itt bent? Vagy talán azt hiszed, hogy kokós vagyok? Lát 4 szúrás nyomot? Nem szoktam belőni magam. De hát maga majdnem nagykövet. És mit képzelsz? Mi a büdös franc egy nagykövet? He? Pontosan 2 napja, hogy kártyáztam Lambert-tel. Akkor teljesen normálisnak látszott. Hihetetlen. Ön mit gondol róla? Nem tudom, fogalmam sincs. Pedig önnek jól kellene ismernie. A barátja, nem? Akkor sem tudom megmagyarázni. Halló? Igen. A Hiltonból a rendőrség. Lambert akar önnel beszélni. Majd én beszélek vele. Egy pillanat, Danahé úr. Ha nem tévedek, a hívás nekem szól. Felügyelő úr, itt Carlson nagykövet. Igen, kapcsolja. Carlson nagykövet úr? Igen. Ön de Mauroni asszony? Kérem, mindenek előtt szeretném kifejezni sajnálkozásomat a kellemetlen szituáció miatt, amiben ön belekeveredett. Ígérem, asszonyom, hogy minden lehetőt elkövetünk, hogy minél hamarabb kikerüljön belőle, éppen is egészségesen. Most pedig legyen szíves, adja Harry Lambert urat. Nagykövet úr, ő nem akar. Hogyan? Nem akar. De hiszen ő keresett engem. Signora de Mauro, kérem, próbálja meg valami módon rávenni, hogy jöjjön egy pillanatra a telefonhoz. Signora de Mauro, beszélnem kell vele személyesen. Ő is beszélni akar önnel, de itt, ebben a szobában. Azt akarja, hogy jöjjön ide egy órán belül.